Sziasztok! Most futottam le, hát nagyon-nagyon-nagyon sok éve először az 5 kilométert egybe. Itthonról indultam, ide érkeztem vissza, nem álltam meg. Bocsánat, nem futok, kocogok. Tehát kocogok, arra jó, hogy pirosát tegye az arcomat, mint az ajtó mögöttem. Nagyon jól esett, úgy éreztem, hogy ez egy kicsit sok volt, de meg tudom csinálni, és ez örömmel töltött el, úgyhogy beveszem a havi rendi pontomba. Na, megyek egy kicsit tornázni, aztán még beszélgetünk. Pá! Jaj, na kérem, sziasztok! Túl vagyok a futáson, túl vagyok a kis tornámon, nyújtáson, zuhanyzáson, és még mindig remekül piros az arcom, igazából ezt rettentően élvezem. Így érzem tényleg azt, hogy felpesdül a vérem mindenhol. Na, hol tartok most tulajdonképpen, mert ez egy keto update lenne. Legutoljára április végén több mint 2 hónapja volt ez a keto update-em, akkor, ahogy emlékeztek, kicsit úgy össze voltam zuhanva. Most már sokkal jobb a helyzet. Minek köszönhető ez a sokkal jobb a helyzet? Egyrészt van egy csodálatos pszichológus hölgyünk, Csatári Ildikónak hívják, aki is átsegített minket a nehezén, felnyitottam mindkettőnk szemét. Most pillanatnyilag nem tartunk már találkozókat, most gyakoroljuk azt, amit tanultunk, ha elakadunk, akkor újból föl fogjuk keresni. A másik nagy köszönet dr. Váci Péteré, akinek a csapatához csatlakoztam elég régóta, most már több mint 2 hónapja az is, vagy még előbb is. Neki van az Innatus tudatalatti kontroll protokoll, valami ilyesmi csapata, ő ezt vezeti. Ugye Péter vallja, hogy az egészséget 50%-át az adja ki, hogy mit teszel, de a másik 50%-a az bizony a mentális egészséged. Úgyhogy én most tőle ezt tanulom az elmúlt 2 hónapban, és amitől én jobban vagyok, erről most meg vagyok győződve, az a gyógyító kód, és azt, ahogy ezt Péter elmagyarázta. Ugye van egy amerikai szerzőpáros, aki kitalálta, nem is tudom, amikor a gyógyító kódot, azt én elolvastam, arról szól, hogy te hogy tudod a nem is ismert negatív sejtmemóriáidat a tudatalattidban törölni, átírni, stb. Ebben most nem megyek bele, érdekel, elolvasod. Viszont ezt a könyvet elolvasom, még kicsit homályos volt, viszont Péter ennek a segítségével, ő ezt gyakorolja, és Balogh Béla tudatalatti, zseniális könyv, Balogh Béla tudatalatti 10 parancsolata könyvet is elolvasva, és Péter nagyon-nagyon hasznos és segítőkész elmagyarázásai egyszerűen nagyon-nagyon sokat használtak. Ugye Péternek van egy platformja, oda lehet csatlakozni, ott mindent meg fog neked tanítani, amit szeretnél, én ott vagyok benne. Tehát én 2 hónapja alakítottam ki azt a szokást, hogy elmegyek reggel 5 órakor, fölkelek 5-kor, elmegyek sétálni, meditálok, törlöm a negatív, destruktív sejtmemóriáival, tehát próbálkozom. Átírni még ezeket csak egyszer-kétszer próbáltam, de megdöbbentő az eredmény, tehát lehet, hogy nem csinálom teljesen jól még, de gyakorlom és haladok. Viszont egy biztos, hogy amíg ezeken a sétáimon reggel magambaroskodva, kicsit önsajnálattal gondolkoztam az élet értelméről, meg hogy merre tartok tulajdonképpen, abban a hangulatban, ahogy múltkor láttatok, elég sokszor elkapott a sírás, tehát ilyen nem zokogtam, hanem pityeregtem, tehát hogy nagyon szarul voltam. Néha ok nélkül rámugatott egy kutya, képzeljétek el, és ettől sírni kezdtem, tehát ilyen pillanataim voltak. Most pedig egy olyan 3-4 hetem, mióta elkezdtem ezt a Péter által vezetett relaxációt, meditációt, tudatalatti törléseket, azóta egyáltalán nem sírok, tehát hihetetlen, és olyan pozitív élményekkel vagyok tele, amit elég nehéz elmondani, tehát amikor befejezek egy ilyen meditálást, akkor ilyen mosolygok. Van, hogy egy kicsit úgy meg is szédültem, úgy teljesen jó. És ezen dolgozom, hogy az életemben fölhalmozott, vagy még akár magzati korból fölszedett negatív, tudatalatti emlékeimet egész egyszerűen törölni kell, át kell írni. Egész egyszerűen, hát na igen, valahogy így. És ezen dolgozom. És ugye elkezdtem ezt a protokollt csinálni, hogy mivel is kezdjem, mi is az én legnagyobb bánatom, és ugye nyilván a párkapcsolati elmúlt évnek a negatív élményeivel próbálkoztam, de aztán föladtam, mert abból túl sok van. Tehát azt most úgy voltam, hogy na hagyjuk ezt a fenébe, és elmentem vissza az én kis gyerekkoromba, ami a leges-leges
negatív emlékem, tudatos negatív emlékem anyukámról, ugye, mert sajnos, mint mondtam, ő nem volt valami otthon lévő anyuka, alkoholista volt, és meghalt már 15 év, mit tudom, 2005-ben, mikor volt? 2005, 2015, 21 éve meghalt anyukám, és már rég nem haragszom rá, de nyilván bennem van a tüske mélyről, és egész egyszerűen elkezdtem anyukámon dolgozni, hogy igazából nem haragszom rá, megértem, de hosszú a történet, és képzeljétek el, hogy ki tudtam mondani így majdnem 60 évesen életemben először, hogy szeretlek anyukám. Tehát azért ez ha belegondolsz, ez durva, és egy kicsit el is pityeregtem magam. Tehát azt gondolom, hogy anyukámat úgy rendbe raktam magamba, apukámon dolgozom most, és úgy gondoltam, hogy így megyek majd szépen sorba. Egy biztos, hogy baromi jól érzem magam, tehát pozitív vagyok. Ezek a reggeli séták nagyon sokat segítenek, úgyhogy holnap reggel fogom vinni a kamerámat, és nagyjából megmutatom, hogy miket szoktam művelni, nem fogom hosszan részletezni. Úgyhogy ez az elmúlt 2 hónap szerintem jól sikerült, én bizakodó vagyok, úgyhogy Csabival is egész jól vagyunk, tehát vannak meg surlódások, hát hol nincsenek, úgyhogy ez az elmúlt 2 hónap tapasztalata, ígyunk vizet. Közben, hát ennyi jutott hirtelen ennyibe eszembe. Amit most még eszembe jut napközben, azt holnap reggel el fogom mondani, mikor megyek a kis utamra reggel 5-kor, aztán majd még folytatjuk. Na, sziasztok mára! Szép jó reggelt! Hát nem másnap jöttem sétálni, hanem 2 nap eltelt, mert a futás volt, kicsit legyalult a traktor, úgyhogy nagyon kifáradtam, nagyon hulla voltam. Voltam sétálni, meg meditálni is, csak videót nem voltam képes készíteni, de ma itt vagyok. Itt szoktam sétálni, majd mutatok jobb képeket is. Jó korán jöttem, azt hittem, hogy nem lesz itt egy ember se, de itt vannak a kutyások már megint. Hát ez van, ők is élvezik a kora reggelt. Na, megyek éppen meditálni. Itt van a kis csatornám pecázokkal. Na, majd visszajövök. Megérkeztem az én kis templomomba. Ott a csatorna, a távolban látni a kőhíd szélét, ahonnan indulni szoktam. És csak eddig szoktam elgyalogolni. Itt ez a kis zsilip. Ennyi, itt a hajók meg szoktak állni ugye zsilipelni. Bár én még sose láttam itt hajót ezen a szakaszon. És itt van az én kis oltárom. Ez a kis fahíd. Nézzétek meg, egyszerűen gyönyörű. Madárkák mindig csiripelnek nekem, zúg itt a kis víz. Csak a telefont lenejtsem, mert akkor annyi volt. Erre. Egyszerűen ennél békésebb helyet én most nem nagyon fedezek fel. És ugye a nap az most van 6 óra, szép lassan kezd felkelni, de nekem ez elég. És itt szoktam én reggel meditálni, gyakorolni a tudatalatti kontroll protokollt Péter segítségével, és a mitokondriumjaimat is itt szoktam táncoltatni, úgyhogy ez itt az én kis meditációs helyem. Na kérem, itt vagyok a híd alatt, itt szoktam csinálni a reggeli kis pici tornámat. Igazából ennek az a célja, hogy megmozgassam az izületeimet, semmi más, egy kicsit combizom, kicsi karizom, tehát nem én leszek a Miss Universe, de azért próbálkozom életbe tartani magamat. Ennyi, úgyhogy mutatom nagyon röviden, hogy miket szoktam csinálni. Általában a 20 push-up és a 20 googolás, ami már minimum megvan, többet nem is akarok. Tényleg annyi, hogy csak szinten tartsam magam. Ennyi. Na, nézzük, miket szoktam csinálni.
Kutyus úszik.